Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakat, mi újság velük, mit lehet róluk tudni. Az én olvasatomban lelkitárs az nem csak férfi és nő lehet, hanem azonos neműek is, mert hogy nem csak párkapcsolat lehet, hanem bármilyen más kapcsolódás, például baráti kapcsolódás, munkatársi kapcsolódás, szomszédok, anyós, após, szülő, gyermek. Szóval a lényeg az, hogy ők arra szövetkeztek, még a leszületésük előtt, lélek állapotukban, hogy egymást segítik itt a földi létben, az életfeladatuk megoldásában. És bizony az életfeladatunk az nagyon-nagyon különböző, úgyhogy nem csak kellemes élményeket hozhat egy lélektárs, hanem fájót is. Úgyhogy neki is kezdünk, és meg is kérdezem akkor, hogy mit tudhatunk meg erről a lelkitársi kapcsolódásról. Mi az, amit megtudhatunk? Úgy tűnik nekem, hogy itt elköteleződéssel összefüggésben vannak nehézségek, és olyan, minthogyha valamelyikőjük erről szándékosan nem akarna tudomást venni, vagy ha tudomást vesz, akkor pedig valaki másra fogja, hogy valaki más miatt nem lehetséges elköteleződés, nem lehet mondjuk találkozás, de itt mindenképpen azt érzékelem belőle, hogy itt nem csak a valós probléma van, hanem sokkal inkább döntésképtelenség van a háttérben, és így ráfogja arra, hogy ez vagy az történik. Erre bizony mindannyian hajlamosak vagyunk, úgyhogy nincs ezen semmi meglepő. Hát ezért kell például egy lélektárs, hogy erre ráébresszem, vagy itt a kártya. Jó, megnézzük akkor, hogy mi ez a tolvaj. Valamelyikőjük, ha nő, akkor ő az, aki nehezen éli meg ezt az elköteleződés elmismásolását, takarását, elterelést a figyelmet róla, amit mondtam, hogy valaki másra hárítják a felelősséget, a döntésképtelenséget, és itt van egy olyan személy, akinek ez nehezére, vagy hát rosszul esik. Amennyiben mindketten nők, vagy mindketten férfiak, akkor arról lehet még szó, hogy van egy olyan valaki az életükben, aki nagyon nagy befolyással van az életükre is, és tulajdonképpen ő az, aki hát úgy nehezíti meg ezeket a dolgokat, vagy ezt az elköteleződést, hogy valós problémákat generál, de nem azért, hogy itt az elköteleződést megakadályozza, hanem pontosan azért, amiért a lelkitársi kapcsolódás létrejött, hogy azt meg kell oldani valamelyik őjüknek. Tehát úgy értem ezt, hogy itt tudom én, egy hármas kapcsolatban van a meglévő társ, aki akadályozza ugyan valóban a harmadik személlyel való találkozásokat, de azért akadályozza, mert a társ és a középső személynek olyan karmikus feladatuk van, amit meg kellene oldani. És nem az a probléma, hogy akadályozza a kapcsolódást, hanem az, hogy nem oldják meg a feladatot. Akár mindkettejük hibájából, mert ahogy szoktam mondani, hogy van, amikor például a társnak is itt elengedési feladata lenne, de nem tudja megtenni, hanem foggal körömmel ragaszkodik, és van, amikor csak a középső személy az, aki foggal körömmel ragaszkodik. De ha meg mindketten ragaszkodnak valamihez, nem ugyanahhoz, nem biztos, hogy egymáshoz,
akkor meg pláne, hogy itt egyik ők sem tudja megtenni, na és akkor ilyenkor szokott jönni egy ilyen kapcsolatba egy harmadik személy, aki hát mondjuk így a kisugárzásával, azzal, amilyen van neki, azzal ő megpróbálja kicsábítani a középső személyt, vagy akár a társat is. Tehát, hogyha például a harmadik személy nem boldogul, akkor jön egy negyedik a társ részére is, akár ilyet is láttam már, hogy akkor a két kívülállónak sikerül tulajdonképpen elég energiát beletenni abban, hogy ők végül is megoldják már azt a feladatot, amihez születtek. És például az emberi szinten ez így nagyon gyakran elítélik ezt, hogy ennek is meg annak is van, vagy újabban már mindenki mindent elfogad, de nem úgy, hogy értenék, hogy ennek valójában lelki okai vannak. És megnézzük most még az ellenséget, hogy mit tudhatunk meg. Ezek a lapok arról árulkodnak, hogy itt a férfit jelölő személy, vagy a férfi személy jelölővel rendelkező személy, ő neki a legnagyobb problémája, hogy ő nem szereti a vitát, nem akar az anyagiakon vitázni, nem akar, úgy értem az anyagiakon, hogy itt nem lelki értelemben vannak neki problémái, hanem az anyagi világgal kapcsolatban lehet, hogy az együttélésnek a költségei, vagy a vagyonnak a használatával kapcsolatosan, és például ebből adódhatnak, mert itt azért a végén megjelent az előbb már az, hogy akár az is lehet, hogy a munka miatt, vagy az a kifogás, hogy amiatt nem lehet elköteleződni, de valójában meg az, hogy ő nem tud például az anyagiaktól megválni olyan módon, hogy ahogyan itt szükséges lenne, úgyhogy itt ilyesmi lehet a lelkitársaknál ebben a kapcsolatban pillanatnyilag a legnagyobb probléma. Megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban, hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérek, először a férfi, hogyan gondol a nőjére. És a nő hogyan a férfira. Nos, a férfi úgy látom, és ahogy az elején mondtam, elköteleződési problémák vannak, és a férfi rengeteget gondolkodik azon, hogy hogyan működne például, vagy hogyan működik egy tartós kapcsolata, akár ezzel a személlyel, akár valaki mással, és ez csak alátámasztja azt, amit az előbb láttam, hogy ott ilyen elköteleződési nehézségek vannak. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben. Itt is csak azt erősítették meg, amit az előbb láttunk, hogy képtelen dönteni, képtelen eldönteni, hogy mit akar, reménykedik, hogy lesz megújulás, de itt még azt is érzem, hogy de úgy történjen, ahogyan ő szeretné. Viszont lehet, hogy ugye a bizonytalanságot valójában az okozza, hogy neki változtatni kellene bizonyos dolgokon, mint tudjuk, ugye a karmikus teher az pontosan olyanra szokott lenni, vagy olyannak a meghaladása, amit nem nagyon akarunk változtatni, vagy félünk tőle, vagy olyan, mintha a fogunkat húznák, szóval, hogy úgy nehezen állunk bele, és olyan ez úgy érzem, hogy itt a férfival jelölt személynek ez egy olyan döntési helyzet, amit ő nem szívesen akar megtenni. A női részről a gondolatok pedig arra vonatkoznak, hogy tehát ő egyelőre
beveszi mondjuk ezt a terelő szöveget, terelő dumát, hogy itt a találkozásnak akár ez a személy lehet az oka, a találkozás hiányának ez a személy lehet az oka, vagy bármi, amit úgy kitalál a másik fél, vagy az ő találkozásuknak is az, vagy ha nagyon tudatosít a női fél, akkor ő pontosan tudja, hogy itt kettejüknek valami sokkal nagyobb célja van a találkozásuknak, mint amit ők egyelőre tudnak. No, megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg arról, hogy mi bővebbet itt, amit látunk. Sajnos azt hiszem, hogy itt a női lélektárs abban a tévhitben van, amit a férfi el akar vele hitetni mondjuk, és mondom felcserélhetők, hogy itt ezt az özvegy asszonyt hibáztatja, hogy miatta nem lehetnek a dolgok, de ez mindig tévhit, ugyanis mindannyian önálló személyiségek vagyunk, és mindenki, hát aki már ugye nagykorú, mindenki saját döntéssel rendelkezik. Csak a döntésünket nem merjük felvállalni, és hiába vagyunk életkor szerint nagykorúak, ha felelősségtudatban, lélekben még nem vagyunk nagykorúak. És nagyon gyakran látható ez, hogy itt nincsenek döntések felvállalva, és ennek a legjobban mutató jele az, amikor elkezdünk másokat hibáztatni, tehát amikor kint keressük a hibát, bármiért hibáztatunk másokat. Egy felnőtt lélekkel rendelkező személy, az sosem hibáztat mást. Sosem. És itt akkor ennyi a gondolatukról, és megnézzük, hogy milyen érzések vannak bennük, mit éreznek ők egymás iránt. Ez lesz most a következő. Kettőt itt is. Először a férfi hogyan érez a nő iránt. Arra kérek 2, mit érez a férfi a nő iránt, és a nő a férfi iránt. A férfi nagyon szeret vele lenni, nagyon szeret a női lélektársal időt tölteni, akármit is csinálnak együtt, azt mindent élvezi, és mindent szeret. És akkor megnézzük most, mit tudhatunk meg bővebben még erről. Az örvendezésről. Láthatóan olyan dolgokat is tudnak együtt csinálni, amit korábban a férfi nem tudott mással, és ez neki újdonságként hat. Akár lehet ez olyan, hogy olyan témákról tud beszélgetni, amit korábban mással nem tudott, vagy olyan mélységekben tud egy témát érinteni, ahogyan mással korábban nem tudott, és mindenképpen azt mutatják, hogy ez egy nagyon értékesnek tartja a kettejük kapcsolatát, újszerűnek, értékesnek, szerinte az érzései is, tehát ez a fajta érzések stabilak is, hogy már jó ideje így gondolja, így érzi, hogy így a női lélektársal együtt lenni, az kifejezetten felemelő, feldobja, lélekemelő, mondjuk így. Tehát ő egy nagyon-nagyon élvezi ezt a kapcsolatot. A női részről viszont úgy látom, hogy itt bizony a féltékenységnek, illetve félelmeknek lehet szerepe az életében, emiatt ő aztán döntésképtelen, emiatt ő gyakran bizonytalan ezzel a kapcsolattal összefüggésben, ezt a kapcsolatot nem tudja hova tenni magában. Lássuk akkor a bírót.
fél attól, hogy itt az érzelmek, vagy amiről szó van, az hazugság, fél attól, hogy itt minden csak illúzió, és nem lesz semmi ebből a kapcsolatból, vagy tulajdonképpen a kettőjük kapcsolata az úgy kiüresedik. Hát ez mondjuk párkapcsolat jellegű, amiről beszélek, azaz azt is jelentheti, hogy, és van egy meglévő kapcsolata mondjuk a férfinak, hogy annak nem látja a végét, úgy látja, hogy ott vannak még érzések, és akkor emiatt féltékeny, és emiatt egyre inkább hazudik a férfi, ezt érzékeli ő, de láthatóan itt a férfinak nem cáfolja egyébként a férfi lapjai ezt a gondolatot, csak azt mondja, hogy a férfi viszont igen mélyen érez. Tehát itt nem cáfolja meg egyik a másikat, nem erről van szó, hanem az egyik érzelmekről beszél, a másik pedig a fizikai világban elvárt dolgokról. Tehát a nő részéről itt nem az érzések mutatkoznak, hanem az, hogy ő mit szeretne kapni ettől a férfitől, vagy ettől a kapcsolattól, míg a férfi pedig az érzéseket, az, hogy mit élvező, és hogyan éli azt meg. És így ez is például gyakori, hogy így elbeszélnek egymás mellett, és nem ugyanarról beszél a két ember, és a problémák aztán később ebből erednek. Úgyhogy ezt jó lenne ideje korán tisztázni, még mielőtt nagyon belemennek ebbe a dologba. No, lássuk, hogy hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben. Mit tudhatunk meg róla, hogyan alakul. És még egyet. Úgy. Nehézségek azok mutatkoznak, fognak jelentkezni a következő időszakban, bár a megújulásnak a jelei is így lehetnek, ugyan középen az ajándék van, tehát az, hogy hatással lesz a kapcsolatra, a kapcsolat további alakulására a múlt, az, hogy mi történt a múltban, de ennek valamiféle megújulása várható. A nehézséget akár az anyagiakban is megtapasztalhatják, vagy abban, hogy továbbra sem lesz szerencséjük, mondjuk így, továbbra sem támogatja a sors a kettejüknek azt a fajta kapcsolódását, ahogy ők elképzelik. Megnézzük itt most az ellenséget. Mit tudhatunk meg erről? Lehet, hogy a kapcsolat fejlődésének útjában áll az, hogy itt nincs mindig őszintén kimondva a dolgok. A remények miatt időnként csúsztatások lehetnek, időnként nincsen teljes őszinteség, és ez bizony akár vissza is üthet ebben az időszakban, ez bizony megmutatkozhat. Még az özvegy férfit nézzük meg. Lehetséges, hogy ennek a férfinak, ennek a személynek a munkahelyén vannak problémái, és gondolkodik, és nagyon gondolkodik azon, hogy munkahelyet vált, vagy legalábbis megváltoztatja hát nem biztos, hogy csak a munkahelyet, hanem akár hát amit csinál, azt is. Tehát mit tudom én, eddig volt irodai munkás, aztán most úgy döntött, hogy akkor elmegy mondjuk valamiféle fizikai munkára, vagy elmegy valami kihordónak, ételkihordónak, vagy szóval, hogy így gondolom én, hogy azt is megváltoztatja. Tehát, hogy nem csak azt, hogy egy másik irodába megy el, hanem
hogy elmegy valami egészen más csinálni, vagy például, hogyha eddig mondjuk programozó volt, akkor nekiáll, és akkor villanyszerelő lesz, mert hogy ugyancsak a elektromossághoz kapcsolódik ez a dolog, tehát hogy ilyenre gondolok, úgyhogy ez a személy akár ilyenben is gondolkodhat, legalábbis a következő időszakban nagyon is úgy tűnik, és mivel beértünk a Merkurnak az árnyék időszakába, nagyon fontos, hogy figyeljünk arra, hogy milyen visszatérő gondolataink jönnek, vagy mondatok a környezetünkből, mi az, amit újra és újra ismételnek nekünk, vagy amit mondanak nekünk, mert bizony azzal van dolgunk, azaz, amit esetleg érdemes megnézni magunkban, hogy az tényleg mennyire helytálló, és nem jó ötlet az, hogy azt mondjuk, hogy hülye ez, bocsánat. Szóval hogy a másikat így nevezzük, hogy mostan ostobaságokat beszél, de mert hogy itt, ha többször találkozunk, és itt a lényeg ott van, hogy nem egyszer, hanem mondjuk a következő 2-3 hétben akár többször is ugyanazt kapjuk, amely egy másik, akár kitől, akár több különböző személytől, akkor az azt jelenti, hogy bizony azzal nekünk dolgunk van, úgyhogy erre jó lesz, hogyha figyelünk. Most július, mi van, júni ellenére, július közepéig ennek lesz az időszaka, hogy ilyeneket kell helyre raknunk, vagyis nem kell célszerű helyre rakni, hogyha nem akarunk még nagyobb problémát magunknak. Úgyhogy remélem, hogy ezzel megint csak tudtam segíteni nektek, és köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek, és mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!